Hogyha pánikrohamaim vannak, akkor csak pánikbeteg lehetek. Az egyik videómhoz többen is írtatok olyan gondolatokat, ott ugye a pánikrohamokról volt szó, hogy hogy ez szerintetek nem is úgy van, mert hogy a pánikrohamnak más jellemzői vannak, mert hogy az ismerősöknél, vagy egy magatoknál másképp volt az egész. És nagyon lényeges az, hogy különbséget tegyünk aközött, hogy a pánikbetegséggel járnak együtt a pánikrohamok, vagy egy másik állapottal járnak együtt pánikrohamok. Ugyanis adott esetben simán lehet az, hogy valakinek nem pánikbetegsége van elsősorban, hanem egy másik mentális zavara, ami időnként okozhat pánikrohamokat, sőt, még az is elképzelhető, hogy nem is egy kifejezett mentális zavarnak a terméke a pánikroham, hanem mondjuk valaki, egy viszonylag egészséges ember egy olyan súlyos stressz hatás alá kerül, hogy mondjuk amiatt lesz pánikrohama. Az első, hogy megértsük, hogy az, hogy valakinek pánikrohama van, az nem feltétlenül azt jelenti, hogy kifejezetten pánikbeteg is. Mert például lehet az, hogy neked mondjuk egy szermegvonásos állapotod van, és amiatt van pánikrohamod, vagy pont a szerhasználat miatt van pánikrohamod, vagy mondjuk posztraumás stresszavarban szenvedsz, és olyan erős emlékbetörésed van, annyira erősen triggerel valami, hogy mondjuk lesz egy pánikrohamod. Vagy mondjuk OCD-s vagy, tehát kényszerbeteg vagy, és azt éled meg, hogy egyszerűen le kell, hogy gátold a kényszeres viselkedésedet, és ez iszonyatos szorongást okoz, de olyan szintűt, hogy mondjuk ettől lesz pánikrohamod. És nyilván azt meg észre lehet venni, hogyha mondjuk nem a pánikbetegségnek a tünete, mondjuk a pánikroham, hanem egy másik mentális zavarhoz tartozik, akkor más dolgok is jellemzőek rá. Tehát például egy pánikbeteg esetében gyakori az, hogy hogy a pánikroham az ilyen full random jön, tehát nem is igazán tudod, hogy mi volt a stresszor, persze lehet, hogy amúgy bizonyos helyzetekben tudod, de nem mindig tudod. Még mondjuk, ha most maradjunk akkor ennél a kényszerbetegségnél, ezt a példát hoztam, ott meg azért meg tudod mondani, hogy azért lett pánikrohamom, mert le akartam ellenőrizni a nem tudom micsodát, nem tudtam ellenőrizni, és elborított a szorongás, és nem tudtam vele mit kezdeni. Szóval, hogy az első, amit szerintem tök fontos megérteni, hogy ne mossuk össze azt, hogy nekünk pánikrohamunk van, azzal, hogy akkor automatikusan biztos, hogy pánikbetegek vagyunk. Mert hogy ez nem feltétlenül jelenti egyik a másikat. Ez ugye kell egy szakember, aki ezt diagnosztizálja, hogy most akkor minek a tünete volt, mivel járt együtt. A másik pedig, amit szintén szeretnék elmondani, hogy lehet olyan, hogy valakinek nagyon magas szorongásos, tehát valaki nagyon magas szorongásos szintet él meg, de az még nem pánikroham. Mondjuk egy mentálisan egészséges ember, mondjuk például egy 100-as skálán értékelve, mondjuk egy ilyen 10-es, 20-as, 30-as szorongás szinten éli a hétköznapjait, mondjuk egy nehezebb helyzetben ez mondjuk picit följebb megy. Még mondjuk, maradjunk az OCD-nél, mondjuk egy OCD-s, egy kényszerbeteg embernek az alapszorongás szintje lehet mondjuk ilyen 50-60, és mondjuk amikor triggerelődik valami által, akkor ez még följebb megy 80-90-re. Na most ez még nem biztos, hogy pánikroham, tehát lehet, hogy nagyon intenzíven élsz meg szorongást, elképzelhető, hogy ez nagyon megvisel téged, de nem biztos, hogy ez automatikusan azt jelenti, hogy te pánikrohamot kaptál. Tehát, hogy ezt is érdemes külön választani, hogy van egy mentális zavar, ami eredményezi azt, hogy te egy magas szorongás szinten éled az életedet, és sokszor ez kifejezetten megterhelő tud lenni, vagy azt, hogy te most konkrétan pánikrohamot kaptál. Nyilván ennek az elkülönítéséhez megint csak azt tudom javasolni, hogy keresd fel egy szakembert.